Nagy gól volt? Mesélj már, hogy történt. Nem volt nagy gól, nem látott semmit a kapus, szegény azt se tudta, hol van. Olyan gólt rúgtam neki, nem tudod rá leírni egyszerűen. Igen? Nagy gól volt? Nagy, óriási. Mindig eszek egy chipset. Jesus Christ! Persze. Egy nap hányszor eszel chipset? 15-ször. Ha nem vagy ilyes, akkor mennyit eszel? 5-öt. Akkor is. Minimum az 5. Egy almafa, 2 katica, 3 kiskacsa, 1, 2, 3, 4 porszívó, 5. De ez kevés, nem? Nem. Nem. Hát most gondolj bele, leesik itt a vércukrom, azt meghalok a geci. Mennyivel nyomsz fekve? 75 kg. Azért ez becsülendő. Fizikai csoda vagyok. Nem, te. Kirúgod a chipset a kezemből, megöllek. Szasza mindenképp kell rá, hosszúba. Trófoci szasza.